hinta, fainta, hintatikka, kiuska. Igen? Hol? Hinta, fainta. Mondom. Micsoda? Ne ilyen csúnyát, te. Lelőjél. Ledöböd? Te is jöttem. De nem mentél onnan. Mi lett az? Hülyét papa, mit csinálod? Mi? Nem veszem el tőle. Nem az enyém. Többé. Kidobom? Nem dobom ki. Mesed? Meg. Jó. Hogy a táskád? Táskám az benn van a szobában. A tipikus szobában. Igen. Ez a szoba kié? Na kié? Szentjé. Dehogy nem. Ki szokott itt? Ez folyam. Ez is bújok. Kész, elbújt. Neki abban.